Vigyázz! Rajt! De még a szájában van. Ja, leesett a földre. Akkor kiesett. Akkor az már nem lehet győztes. Az a tietek? Ki az a? Tietek? Az kié? Jó, tietek is leesett. Ők megettek. Az kié a földön? Tietek? Jó. És ő is? Nem tudom, aztán de Krisztiánt láttam, hogy jönne megadta. Te is megettek? Ez a tietek? Vagy ez fié? Ez a tietek? Ez meg a tietek? Jó, álljon már fel az a csapat, illetve az a fiú csapat, aki megette. Álljon ide hozzánk. Gyere ide, Krisztián, gyere. Ti is megettétek? Igen, mi megettük. Jó, meg Kokójék. Páléklag ott van a földön. Tied hol van? Tietek esetleg? Tietek is leesett? Hol? Ja, igen? Jó, akkor várjatok. Mártika nénit megkérjük, ti veleteket megtapsoló. Éljen.